Sziasztok! Megnézzük, hogy mi a helyzet az ex-nél, a régi szerelmednél. Változott a nála valami veled kapcsolatosan? Mit kell tudnod róla, mit tudhatsz róla, mit láthatunk, mit engednek meg? Akar-e tőled valamit egyáltalán, jönni fog-e feléd, vagy egyáltalán, hogy mi van vele? Úgyhogy neki is kezdünk. Az első kérdésünk az, hogy mi az, amit most lehet tudni erről a régi szerelemről? Mi van vele most? Hogyan él? Mi van vele most? Mit tudhatunk meg erről a szeretett személyről, aki régen az volt, és néhányatoknál talán még most is az. Lássuk, hogy mi az, amit tudni lehet róla. Úgy tűnik, hogy ő bár új életet kezdett, és azt mutatja, hogy az egy nagyon kellemes, jó kis élet, de ugyanakkor középen ott van a szomorúság, ami nem azt mutatja, hogy tényleg ilyen jól is érzi magát, sokkal inkább azt, hogy ez a látszat, ez az örvendezős, kellemes élet, és a valóságban pedig hát a szomorúság a dominál az életében, és itt azt mutatják a lapok, hogy ti nem is, valószínűleg ti nem is beszéltek, nincs is nagyon köztetek kommunikáció, de akkor mit tudhatunk meg itt a katonatisztről? Mi az, amit a katonatisztről meg lehet tudni? Hát, bár nincs közöttetek kommunikáció, azért még benne vannak vágyak, amely az irányodba szeretne ő veled még együtt lenni, sőt, titkon reménykedik is benne, de ez mondjuk nem biztos, hogy egyezik az ő észszerű, logikus elgondolásaival. És ezt mutatják itt, hogy ő bármit mutat is, hogy milyen jó élete van, bárhogyan is van, titokban ő szomorú és hiányolja azt, ami köztetek volt, hiányolja a veled való életét, és akkor a szomorúságra kérnék szépen, hogy még erről mit tudhatunk meg. Olyan, mintha lenne az életében egy harmadik tényező, ami lehet személyben, de bármilyen körülmény is, ami viszont megmérgezi az ő érzéseit. Most ez jön valahogy így, nagyon azt látom, hogy ő is ugyanabba az irányba hajtja le a fejét, mint itt ez a másik. Tehát, hogy ezek lehetséges, hogy az ugyanaz a személy az, aki mérgezi az ő életét, és mondom, ez nem biztos, hogy ugyanaz a személy, tehát nem biztos, hogy személyt jelent, hanem lehetséges egy körülmény is, valamilyen tényező, ami nem te meg nem ő, hanem valami harmadik féle tényező, és az bármi más lehet. És a gyermekre is kérnék szépen itt, hogy mi ez a tényező itten. Mint hogyha ugye ő elkezdett volna egy új kapcsolatot, és az messze nem azt hozta volna, amit ő várt,
és mint hogyha, hát ha itt téged jelöl a szívkirálynő, akkor a te értékeidet, a te kedvességedet hiányolja a jelenlegi életéből. No, és akkor most megyünk tovább, és megnézzük, hogy mi az, amit ő veled kapcsolatosan gondol. Mit gondol ő veled kapcsolatban, ez a valaha szeretett személy, mit gondol ő, gondol-e még egyáltalán rád, illetve amikor rád gondol, akkor ő mit gondol rólad? Mit gondol rólad ez a személy, ez a valaha szeretett személyed, mi az, amit ő gondol a nézővel kapcsolatban? Itt megint azt mutatják a lapok, hogy az irántad érzett szenvedélye az nagyon-nagyon erős, megbetegíti őt, azt érzékelem ebből, és a legváratlanabb körülmények között lángol fel benne, és juttatja eszébe azt, hogy mennyi akadály van a között, hogy ő mit szeretne, mi az ő vágya, miben reménykedik, és a között, hogy ő benne milyen vágy, milyen szenvedély éled. Tehát, hogy nagyon olyan, mint a nagyon különleges körülmények között érezni azt, hogy nagyon-nagyon szeretnék vele találkozni. Hát már úgy. No, és akkor megnézzük azt, hogy mit jelent itt a betegség. Igen. Valószínűleg, mint ahogy az előbb is mondtam, nincs kommunikáció köztetek, vagy legalábbis messze nem annyi, mint amennyit ő szeretne, és ettől ő rosszul érzi magát, és az ellenség, arra is kérnék szépen. Megakadályozza ez az ellenség, aki lehet ugye bárki, lehet ez a harmadik tényező, de bármilyen más is lehet, munkakörülmények, fizikai távolság, bármilyen olyan társadalmi különbség, ami közétek áll, és ami megakadályozza azt, hogy ő egyáltalán beszéljen az érzéseiről, vagy megfogalmazza az érzéseit, akár a veled kapcsolatos érzéseit sem meri igazából elmondani, és itt most azt érzem, hogy még magának sem meri ezt így teljes mélységig bevallani, és a reményre kérnék szépen, hogy ez itt erről mi az? Igen, ez nekem azt támasztja alá, amit az előbb mondtam, tehát, hogy még magában is távolságot tart. Nem meri saját magának megnyitni magát, tehát olyan, mintha félne attól, hogyha kinyitja azt az ajtót, akkor az, ami onnan jön, az érzelmek szobájának ajtaját, hogyha kinyitná, akkor ami onnan kijönne, az őt elsodorná is, és ettől ő nagyon fél, hogy ő vele mi történne. Ugyanakkor pedig ott van benne a vágy, hogy ezt ő megtapasztalja. Most az jött közben, hogy azért is álltam meg egy pillanatra, mint hogyha ott állna az ajtó előtt is, már mint ennek az érzelmek szobájának az ajtaja előtt, és ki szeretné nyitni ezt az ajtót, már próbálja a kezét a kilincsre tenni, de még nincs meg hozzá a bátorsága. És akkor menjünk tovább, és megnézzük, hogy érez-e még irántad valamit. És a bátorságnál tartunk,
akkor itt ismét megjegyezném, hogy amikor leszóljuk a másik embert, hogy nincs hozzá bátorsága, akkor azzal ítélkezünk, és ugye Jézus is megmondta, hogy ne ítélj, mert te is megítéltetsz. Tehát, hogy ezt így én javaslom, hogy óvatosan ítélkezzünk, mert sosem tudjuk, hogy mi magunk mikor kerülünk hasonló helyzetbe. Szóval, hogyha ő még nem ért oda a fejlődésében, az azt jelenti, hogy például gyerekként olyan sebeket kaphatott, ami miatt ő benne a bátorságot azt visszafejlesztették. Például, hogyha már itt tartunk, akkor vannak ilyen gyermeksérülések, amit gyermekkorban szed össze az ember, és az egyik ilyen gátló parancs, úgymond, hogy ne légy bátor. És ezt a szülő teljesen óhatatlanul, akaratlanul, szándékától ellentétben hozza létre a gyermekben, aki, mivel ez nem tudatosul bennünk, senkiben sem, ezért nem is tud vele megküzdeni. Mindaddig, ameddig például egy ilyen alkalommal nem hall erről, hogy létezik ilyen, és nem ismeri fel magában azt, hogy lehet, hogy én ezzel küzdök. És akkor így nézzünk utána, járjunk utána, és akkor ezt hogyan lehetne legyőzni. Ameddig ezt például nem hallja meg, nem tudatosul benne, addig igen, gyávának lehetne nevezni, ha megengednénk magunknak ezt a negatív jelzőt, de ő csak bátortalan, tehát nincs meg benne az a tulajdonság, hogy ő megmerje lépni. Illetve az is lehetséges, hogy például neki szilárd erkölcsi elvei vannak, amit nem tud átlépni. Tehát annyira szilárdak ezek az erkölcsi elvek, mert olyan a körülménye, hogy ezen nem tud átlépni. És azért kellene extra bátorsággal rendelkeznie, és ez az extra bátorság nincs meg benne, na most akkor azt a másik emberben negatívként megélni, hogy ő benne nincsen, az az extra bátorság, ami ahhoz kellene, hogy ő lépjen, az megint talán nem biztos, hogy helyes. Na de ez most a bátorságról jutott eszembe, illetve, hogy ezt így jött, hogy elmondjam, és megnézzük azt, hogy érez-e még irántatok valamit. Mit érez ő még? Hát látjuk, hogy van benne szenvedély, amikor rád gondol, az nagyon hiányzik neki. De mit érez veletek kapcsolatosan? Hát mérhetetlen szomorúságot is megél, és reménytelenséget is megél, már nem látja esélyét az, hogy annak, hogy legyen köztetek bármilyen kapcsolat, ugyanakkor pedig hát most azt hiszem, hogy ezt a lapot nagyon nem kell magyarázni érzések szintjén. Így a házassággal együtt az azt jelenti nekem, hogy ő vágyaiban, érzéseiben el tudná képzelni veletek egy tartós, hosszú kapcsolatot is. Ugyanakkor viszont reménytelennek tartja. Reményvesztett állapotban van, ezeket az érzéseit nagyon-nagyon titkolja, nagyon szomorú tőle, ahogyan jelenleg állnak a dolgok. És megkérdezzük akkor a tolvajt, hogy arról mit tudhatunk meg. És itt megint kijön a távolság, és valószínűleg ez egy fizikai távolságot jelent, és akkor a szomorúságra kérnék szépen. Megint a harmadik tényezőnek a fontossága jelenik itt meg. Már úgy értem fontossága, hogy nem biztos, hogy annyira fontos az ő életében, de ami miatt ő nem érzi szabadon
szabadnak magát, legalábbis döntéseiben nem szabad a döntései, és még egyet kérek rá. Igen, hogy rengeteget gondolkodik rajta, a vágyaival küzdve. Igen, szóval, hogy ő egy olyan helyzetben lehet, és az előbb már utaltam rá, hogy például neki a körülményei olyanok, ami ilyen nagyon merev és nagyon szilárd alapokon nyugszanak, amit nem könnyen lehet csak úgy felrúgni, még akkor is, hogyha ilyen nagyon erős érzések vannak benne. A házasságra is kérnek szépen. Hát az, hogy most ez a kapcsolat nincs meg veled, azt ő nagyon szerencsétlennek érzi, vagy pedig abban a kapcsolatban, ami jelenleg van, azt érzi, hogy az nem egy szerencsés kapcsolódás, ott vannak veszteségek is, tehát van előnye is, de vannak ott azért szép számmal olyan körülmények is, amelyek hát inkább jobb lenne, ha nem volnának. Na, de megnézzük azt, hogy mit akar ő aztán valójában tőled, fog-e jönni feléd, vagy ez csak így a lelkének, vagy a lényének a megnyilvánulása volt, tehát, hogy ő fizikai valóságunkban fog-e ő bármit tenni azért, hogy jöhessen az irányodba. Lássuk, hogy ő jönni fog-e feléd a következő néhány napban, egy hétben, a kerese, kommunikáció vagy találkozás szintjén, mit akar ő tőled, ez a szeretett, régen szeretett személy, mit akar ő tőled? Mit szeretne ő tőled, lássuk? Hát, mindenképpen nagyon szeretne egy találkozást, mert hogy olyan lelki kapcsolódást is érzékel, vagy él, vagy arra is szüksége volna neki veled, de azt is látszik, hogy ez nem egy olyan könnyen megoldható, hiszen ő magával sincsen ezzel kibékülve, mint ahogy az előbb mondtam, tehát hogy lehet, hogy ő neki olyan hitrendszere van, amivel ezt ő nem tudja összeegyeztetni, hogy most akkor még visszafele kacsingasson, pedig ő most ott van, ahol elképzelhető, hogy ő nem egy ilyen csélcsap típus, vagy legalábbis veled kapcsolatosan, az is lehet, hogy csak veled kapcsolatosan nem olyan csélcsap, mert téged jobban tisztel attól, mint hogy így megengedné magának az ilyen fajta viselkedést. És akkor megkérdezzük, hogy a látogatásról mit tudhatunk meg, lesz-e találkozás erről? Ezt kérdezném, hogy lesz-e találkozás? Lesz-e találkozás? Azt nem tudtuk meg, hogy lesz-e találkozás, azt igen, hogy itt mindenféle érzelem van. Amit az előbb már elmondtam, itt mindenféle érzelem van veled kapcsolatosan, és tehát itt nagyon mély dolgok úgyhogy úgy látom, hogy akarja ő ezt a találkozást köztetek, de hogy akkor talán most a bosszúságra kérem azt, hogy lesz-e találkozás. Kapunk erre választ, hogy lesz-e találkozás? Nagyon nem úgy tűnik, hogy kapunk. Nem kapjuk meg a választ. Olyan, mint hogyha
azt mondanák, hogy ne kíváncsiskodjunk, mert aki kíváncsi, az hamar megöregszik, szóval, hogy nem feltétlenül mondják meg. Az is lehetséges, hogy a mostani energiák annak kedveznek, hogy mindenki nézzen szembe magával, a kapcsolataival, és itt talán, mivel ez egy access kirakás, ezért érdemes lenne abban elmerülni, hogy miért vagy itt, és nézed, mit akarsz tőle, miért szakítottatok, ezekre a kérdésekre választ adni magadnak. Őszintén, nem a felszínes, ami elsőre jön, hanem utána, ami utána ma van, és nem biztos, hogy azt akarod hallani. Szóval, hogy valójában mit akarsz még tőle? Mi az, ami még itt tart? És erre a kérdésekre lenne érdemes válaszolni, már ha ezzel akarsz foglalkozni egy kis önismerettel, mert ez az eleje a legnehezebb, amikor az ember hozzászokik ahhoz, hogy olyan válaszokat kap a lelkétől, vagy a szellem, tehát ami benne van, amivel nem biztos, hogy szívesen szembesül, de én ezt javaslom, hogy akkor tedd meg ezt az első lépést, és kérdezd meg, hogy miért nézem én még az ex-es videót, mit akarok én még az ex-től, és milyen érzést kelt benned például az, hogy látod, hogy ő ennyire vágyik rád, és attól függően, hogy ki volt, ki miatt szakadt meg a kapcsolat, attól függően az lényeges, hogy milyen érzést kelt ez benned, és hogyha most mégis beállítani, akkor mit csinálnál, és szóval ilyeneket. Ezt így érdemes lenne végig gondolni mindenképpen, ha már így várni kell arra, hogy történjen valami. Köszönöm szépen, hogy itt voltál, és megnézed. Ha egyénit szeretnél, akkor a leírásban megtalálod az elérhetőséget, vagy ilyen önismereti fejlődésben gondolkodsz, azt is ott tudsz érdeklődni, és örülök, hogyha megírod a gondolataidat, a véleményeidet is. Köszönöm szépen, azt is meghalájkolsz, azt is, és egyébként pedig minden jót kívánok mindenkinek. Sziasztok!